A gépkocsira felpakolt áru státuszát itt adhatjuk meg, állítsuk a státuszt felrakodvára, így most már mind a 4 csomag a kocsin van. A mai napra az e-mailben kapott megbízásokat töltsük le, majd töltsük fel a rendszerbe, vagy ha csak kipróbálni szeretnénk a programot, töltsük le a benne található példafájlt, ezt itt tudjuk megtenni. Én az egyéb.xls fájllal fogok dolgozni, ez már le is jött a gépre, most töltsük fel a programba. Itt található a feladatok járatokhoz rendelése beállítási opció, lényege, hogy az alapértelmezett járatoknál megadott irányítószámok szerint a megadott járatokra fogja tenni a csomagot automatikusan. Ha ez nincs bepipálva, az összes feladat alaphelyzetbe kerül, ahonnan kézzel kioszthatjuk, hogy melyik gépkocsira melyik csomagot tesszük. Meg is történt a járatokra tétel, itt Kis Bélánál látjuk, hogy nála lett 4 beszállítás is, a beszállításokat és a visszárukat kékkel jelöli a program. Nézzük meg térképnézetben, hogy a bejárandó címek merre találhatóak helyileg. Úgy látom, ezek a Balatonpart mentén lesznek, kellemes utazása lesz majd a gépkocsi vezetőnek. Optimalizálhatjuk a járatok útvonalát, ezt úgy tudjuk megtenni, hogy rákattintunk a járatra, majd azután a járat optimalizáló gombra, ezt itt fent találjuk, ez a lila az. Ha ez megvan, külön szűrhetünk belföldi vagy külföldi járatokra is, hogy csak azok jelenjenek meg, jelen esetben én mindet látni szeretném. A térképen szépen kirajzolódik, hogy a sofőrnek merre kell bejárni Magyarországot, hogy teljesítse a napi feladatokat. Hoppá, itt látok egy kis redundanciát, ez annyira nem költséghatékony így, igazából ez direkt követtem el, hogy megmutassam, hogy a járatokról le lehet venni a csomagot és át lehet tenni egy másik kocsira is akár. Egyszerű a dolog, kattintsunk arra a járatra, ahonnan le szeretnénk venni a csomagot, jelöljük ki és húzzuk át egy másik sofőrhöz. Térképnézetben most azt látjuk, hogy nincs meg az a zöld útvonal, ami előbb megvolt. Persze, hogy nincs meg, hisz kapott új feladatot a sofőr. Optimalizáljuk újra a járatát, és újra meg fog jelenni az útvonal. Látjuk, hogy optimalizálás után jelen esetben mind az 5 feladatra megvan a kiszállítási cím, egy címen akár több kiszállítási feladat is lehet. Most, hogy fel vannak rakodva a kocsik, megvannak a címek, megvan az optimális útvonal, amit be kell járni, nyomtassuk ki a gépkocsi vezetőnek a járatlapot és indítsuk el a járatot. Ezt az alábbi módon tehetjük meg, kattintsunk a teherautót ábrázoló ikonra, és kattintsunk utána az indítás és nyomtatás opcióra. A járatlapokon fel van tüntetve a kiszállításhoz vagy beszállításhoz szükséges cím, a sorrend, a szállítmányokról számos információ, emellett az EKR jelentés és az ADR pont is.